Neked mennyi időd van? Világunk tel is tele van olyan dolgokkal, amit az idő határoz meg. Ezért is tartom fontosnak az időt, és persze az emlékeket, amiket az idő segítségével szerezhetünk meg magunknak. Mikor eljön az idő, lepereg a film, elmúlik az életed, akkor te mire fogsz emlékezni? Mi fog eszedbe jutni? Biztos, hogy nem a megszokott mindennapi dolgok, a házi munka, a munkahelyi nehézségek és a nehezen átvészelt beteg napok. Papot! Hanem a szép emlékeid. Úgy gondolom, ha nem kerít az ember magának elegendő időt emlékek szerzésére, akkor szegény marad egy életre. 18 év. Ennyi időt töltöttem a Földön. Ennyi időt kaptam már a fentvalótól, és úgy gondolom, rengeteg élményt sikerült gyűjteni. Voltak és lesznek nehézségek. Lesz olyan, hogy úgy érzed, nem volt időd erre vagy arra, de igen, mindenre jut idő, ha beosztod. Rengetegszer látom Instagram sztorikban, hogy kirándulj, szerez élményeket. Ám az idő olykor piszkos, hisz nem gyógyít dolgokat, csak megtanít, hogyan élj a fájdalommal együtt. Sose tudhatod, mit hoz a jövő. Sose tudhatod, mi lesz holnap, holnap után. Sose tudhatod, mi fog történni 3 perc múlva. Nekem is vannak álmaim és voltak, mint például az, hogy egyszer a székely válogatottban szerepelhessek. Magamra vehessem a mászt, mert azt érzem, akkor én lennék a legboldogabb ember a Földön és a legbüszkébb tagja annak a székely válogatottnak, amelyet Vencel Kristóf álmodott és alakított meg. Amely 58 gólt szerzett a 24 hivatalos mérkőzése alatt, amit ez idáig játszott. Összesen 65 játékos öltötte magára és viselte büszkén a székely mászt. Ezek közül több áligában is megfordult játékos. Mai napig is a legmagasabb szinten aktiváló futballista és nagyon sok tehetséges fiatal egyvelege alkotja a keretet. Bojko Borna. Györgyi Artúr. Fülöp István. Fülöp Lórán. Nicu Roli. És a 12-szeres magyar válogatott Csizmadia Csaba. Ja, és még sorolhatnám, hisz még vannak egy jó páran. A válogatott 2015-ben az első Konifa AB házigazdája volt, és egy cseppet a tudása alatt teljesített. A Konifa magyarul állam nélküli népek labdarúgó szövetségét jelenti. A 2017-es ciprusi AB-ről már bronzéremmel tértek haza a fiúk. És az idei londoni VB-n is jó szereplést követően 4. helyet ért el az I. és Robert és Jakab Zoltán által irányított alakulat. Látjátok? Az idő telik, és a tapasztalat nő. Az eredmények jobbak, a csapat fejlődik. A te életedben is így van ez. Időt kell magadnak adnod mindenhez. Ha még többet szeretnél megtudni a válogatottról, akkor a leírásban megtalálsz pár elérhetőséget róluk. Hajrá, székelyek! Az én álmom nem teljesülhetett, hisz egy sérülés után szögre kellett akasztanom a focicipőm. Várjunk csak! De hiszen magamra ültettem a mászt. Igen, mert ott volt ehhez az a kis rés, amit meg kellett ragadnom. És ezt a kis rést úgy hívják, hogy videókamera. Szakíts időt te is magadnak, magadra, és harcolj az álmaidért, az élményekért. Lásd csodát, tapasztalj, és ami fontos, hogy tegyél a jövődért. Mert sose tudhatod, mi fog történni. Az óra ketyeg, mindenki feje fölött. Az idő telik.
Régi meséink, játékaink velünk egyszerre öregednek, vagy esetleg nőnek fél. Az idő telik, és előbb-utóbb megszólal a harang mindenki feje fölött. Nem vagyok Szabó Péter, hogy megmondjam neked, mi a tuti, de hidd el, hogy az élet sokkal több annál, mint amit te hiszel. Az idő telik. Tik-tak. Tik-tak. Bim.